Edelényi Zsolt vagyok, 52 éves akolitus. Gyermekként nem tanultam hittant, nem jártunk misére. A katolikusokról az a véleményem alakult ki, hogy arrogánsak és ítélkezők. Egyszer szüleim elvittek Máriacelbe, és megmutatták Vincenti bíboros folyton virággal borított síremlékét. Ennek hatására elolvastam emlékiratait. Szerettem volna olyan ember lenni, mint ő. Többször mentem szentmisére, megragadott a csend, a szertartás arányossága, szépsége, egyszerűsége. 33 éves koromban megsüketültem a bal fülemre. Ezt úgy értelmeztem, hogy valamit nem hallok meg. De mit nem? Először érzem a vonzást. A Nógrád megyei Széchenyből minden május 1-én elzarándokolnak a férfiak Mátraverebélyi Szentkútra. A 35 kilométeres úton nem beszélgettünk, hanem csendben mentünk, vagy énekeltünk, vagy imádkoztunk. Voltak 15 évesek, és voltak 70 évesek is, néhányan mezitláb. Még nem is láttuk a következő falut, már meghúzták a harangot, és hosszan zengették. A falusiak étellel, itallal vártak bennünket, és kinyitották a templomot nekünk. Szentkúton sátorban aludtunk, és az ünnepi mise után visszagyalogoltunk Széchenybe. Egy ilyen zarándokúton éreztem először, hogy szeretnék én is áldozni. Lelkivezetőt kaptam. Első feleségem osztályfőnöke egy ferences szerzetes, András atya volt. Ő készített fel bennünket a házasságkötésre. Az utolsó alkalommal azt mondta, ha bármiben segíteni tud, nyugodtan keressük meg. Aztán a feleségem elhagyott, és én éltem a lehetőséggel. Rendszeresen jártam hozzá, és ő lett a lelkivezetőm, végig kísérte a megtérésemet. A mélyben. Az életem 33 éves koromban mélyponton volt. A vállás csak az utolsó csepp volt a pohárban. Magányos voltam, függőségem volt, az egyik fülem állandóan sípolt, az ezoterika beszippantott, és nagy vagyonnal rendelkeztem. A szuterénban sírtam, és képtelen voltam abba hagyni. A barátaim felhívtak, hogy a mecsekben kerékpározva egy derűs öregemberrel találkoztak. Ekkor ismerkedtem meg a 88 éves Svácz Jenő atyával, az életrendezés apostolával. Ismét május 1-e volt. A lelki gyakorlaton a falu kiskápolnájában ünnepeltük Szent Józsefet, a munkást. Ott, a Szentmisén történt velem valami. A lelki gyakorlat végén lapozgattam a Bibliát, és az alábbi mondatba akadtam: ha nem jöttem volna, és nem tanítottam volna őket, nem volna bűnük, így azonban nincs mentség a bűneikre. Ezzel elindultam egy másik úton, ami végül megváltoztatta a viszonyomat Istenhez és a katolikusokhoz. Elköteleződtem. Egy volt osztálytársam jelent meg az életemben, akivel elmentünk Medjugorjébe. Ott már gyónni szerettem volna, de nem volt éppen magyar pap. Mikor visszatértem, elmentem András atyához, és elvittem magammal egy kis párnát. Azt kértem tőle, hogy engedje meg, hogy letérdeljek rá, és gyónhassak. Megengedte. Első áldozásomról senkit sem értesítettem. A napjának, szeptember 12-ét Mária nevenapját választottam. Idén, éppen ennek az évfordulóján a pápai záró szentmisén voltam. Bérmálásomkor a helynök azt kérdezte, ígérem-e, hogy mindig hű maradok a katolikus hitemhez. Később tudtam csak meg, hogy ez nem része a szertartásnak. Az igen szó, amit akkor mondtam, életem legfontosabb elköteleződése lett. Krisztus felvértezett. Miután megszerettem Krisztust, meg is akartam ismerni őt. András atyát megkérdeztem, érdemes-e az akkor induló Szapiencia főiskolára jelentkezni. Azt mondta, hogy nincs ennél jobb hely a tanulásra. A főiskola 4 éven át tartó lelki gyakorlat volt. A megszerzett tudásom elmélyítette kapcsolatomat Krisztussal,
alapot adott az önképzéshez, a hamis tanítók felismeréséhez és ahhoz, hogy másoknak tudjak beszélni a hitemről. A finom szál. Egyik dicsőítésen húztam egy kis kártyát, amin Jean Vanier-nak az alábbi idézete állt. A hit és a remény kegyelmi ajándéka, mint finom szál, Istennel köt össze. Ezt a tárcámban őrzöm, és folyamatosan eszemben tartom. Semmilyen kockázatot nem akarok vállalni, nehogy elszakadjon ez a vékony szál. Életemet, testemet, lelkemet Istennek adtam, ő pedig rengeteget csiszolt rajtam 19 év alatt. Ezek közül most 3 emelek ki. Az első a vagyon. Jézusra bíztam a vagyonomat. Jó esélyem volt egy pénzintézeti menedzsmentbe kerülni, azonban Krisztus szegény volt, és én is az akartam lenni. Ezért megszabadultam a vagyonomtól. Egyéni vállalkozóként webakadálymentesítési szakértővé váltam, és így a fogyatékossággal élők érdekében tudok dolgozni. A második az ezoterika. Az évek alatt az ezoterika észrevétlenül hálózott be. Egy szabadító szolgálat fél éven át imádkozott értem. Ezoterikus könyveimet elégettem, abbahagytam a jogázást, agykontrollozást, az akupunktúrás és homeopátiás kezelést elutasítottam. És a harmadik a család. Az egyházi bíróság érvénytelenítette az első házasságomat, a Szentlélek pedig összehozott Nórival. Sose képzeltem volna, hogy létezik egy ennyire való, életre való, bátor, vidám és szép nő. 3 gyerekünk született meg az 5-ből. Budapestről a szép és csendes Somogyba költöztünk, hogy felneveljük őket. Vonzani másokat. Ámosz próféta ezt mondta: nem kenyérre fognak éhezni, és nem vízre fognak szomjazni, hanem az Úr igéjének meghallgatására. Rajtam kívül sokan járnak hasonló cipőben, mint én jártam, ők még nem ismerték meg Jézus Krisztust. Még Budakeszin éltünk, amikor a Városmisszión meghallgattunk egy előadást az Alfa kurzusról. Azonnal felismertem, ez alkalmas az istenkereső emberek megszólítására. Nulláról kezdtük el, de a könyvek utasítása és tapasztalt alfások segítségével összehoztunk 2 kurzust. Úgy éreztük fontos, hogy minél hitelesebbek legyünk. Ezért még többet böjtöltünk, imádkoztunk, és markásabban erősítettük a közösségünket. Az alfa egyik gyümölcse, hogy egy fiatal hölgy, aki ott ismerte meg a hitünket, tavaly tette le szerzetesi örökfogadalmát. Kívánom önöknek, hogy tanulságtételem adjon nagyobb lelkesedést és bátorságot, hogy a kallódó emberekért is érzett felelősséggel szólaljanak meg és döntsenek.